Sziasztok, kedves barátaim! Itt a hónap eleje, és egy kicsit ajurvédáról. Ma fogunk beszélni arról, hogy hogyan lehet egyszerű házi körülmények között hatékonyan megtisztítani, vagy méregteleníteni a vesét. Beszéljünk egy pár szót arról, hogy milyen funkciót végez a vese az ember szervezetében. Általában mindenféle folyadékokat, amit ember iszik, tejákat, vagy vizet, gyümölcsleveket, zöldséget, hogyha eszik, ma az abban is van folyadék, abból szűri le, mint szűrő, mérget, toxinokat, minden fölösleges anyagokat, és utána vizelet segítségével kivezeti a szervezetből. Ezt csinálja a vese, és ezért nem ártana néha méregteleníteni a vesét is. És hogyan csináljunk? Egy pár egyszerű dolgot szeretnék mondani. Egyik ez, hogy nagyon fontos minden nap inni vizet. Nem fogok mondani, hogy minimum 2 litert ígyünk, vagy 3 litert, vagy mennyit, mert mindenkinek más a szervezete, és valakinek több vízre van szükség, valakinek kevesebb. Például valamikor van, hogy hát akkor naponta 2 litert, vagy 1,5 liter biztos kell mindenkinek inni. Igen, de akkor miért történik a duzzadás? Ez azt jelenti, hogy ennek a szervezetnek nem kell ennyi sok vizet inni. Ezért általában 1,5 liter, 2 liter, valakinek 2,5, valakinek 3 liter is, ritka, akinek ennyi kell, valakinek csak 1 liter kell inni, az is ritka, de van olyan is. Ezért mindenki tapasztalja ki magának mennyi vizet kell inni. Második, ami fontos, amikor valaki érzi késztetés menni kis vécére, akkor menni kell. Nem szabad visszatartani, mert ez minden toxin, ezek a vizelet, ez egy toxin, és minden hamarabb jó lenne kiengedni a szervezetből. Szóval munkahelyen, hogy valahol vagyunk, gyerekek iskolában vannak, akkor jó elkéreckedni, kimenni, kérni bocsánatot, de kiengedni a szervezetből a toxinokat. És még egy érdekes módszert, a ajurvédást, hogyan lehet méregteleníteni a vesét. Következőképpen fogjunk uborkát, és vagy uborka lét csináljunk, vagy uborka turmixot fél pohárral, utána hozzárakjunk fél pohár grapefruit lét, hozzá keverjünk fél teás kanállal kurkumát, fél teás kanállal gyömbérport, és egy evőkanál citromlét. Természetesen a citromlé, amit mi kifacsarjunk, nem a üveges bolti. Ezt szépen összekeverjünk, és iszunk 15 napon keresztül. Utána, amikor vége a kurának, akkor megint vissza lehet állni reggelente kurkumás citromos vízre, az tovább jó fog menni. És aki kipróbálja, majd írjátok kommentekbe, milyen hatása volt rátok, milyen tapasztalatotok, én is kíváncsi vagyok, és iratkozzatok fel a csatornára, csengő gombot nyomjátok meg, lájkoljatok a videót, majd nem sokára újra találkozunk, Hare Krishna!